És én azt látom, hogy az otthonunk nagyon fontos eszköz. Szószoros értelmében eszköz, mert ugye úgy gondolunk rá, hogy hát négy fal, meg valahol csak kell lenni napközben, meg este valahol aludni, de ennél sokkal többet tud az otthonunk. Azért mondom, hogy eszköz, mert hogyha jól használjuk energetikailag, akkor nagyon sok mindenben a segítségünkre lehet. És hogyha már a tanulásról van szó, akkor én azt látom, hogy minden fölösleges dolog, ami elviszi a figyelmünket. A tanulással is ugye az a gond, hogy fókuszálni kéne a tananyagra, és ehelyett pedig hajlamosak vagyunk arra, hogy elkalandozzon a figyelmünk. És minél inkább elszáll a figyelmünk, annál több ideig tart megtanulni ugyanazt az adott mennyiségű anyagot, és annál nehezebb valahogy a fejünkbe verni. Úgyhogy ha már az otthonról van szó, akkor, és azért mondom, hogy eszköz, mert lehet úgy használni az otthonunkat, hogy energetikai szempontból nézzünk rá. Energetikai szempontból az otthonunkban minél inkább sok olyan dolog van, ami elfolyatja a figyelmünket, az energiánkat, annál nehezebb koncentrálni, annál nehezebb jól használni az energiáinkat a tanulás tekintetében is. Természetesen nem csak a tanulásban tud segíteni az otthon. Elmondom a saját példámat, hogy érthetőbb legyen, és utána majd visszatérünk a tanulásra. Én például, azt biztos látjátok rajtam, hogy mennyire szenvedélyes vagyok, hogy nekem nagyon-nagyon fontosak vagytok. Nagyon fontos az, hogy kapcsolódjunk. Mert azt látom, hogy ez a módszer tényleg segít, hogy ez tényleg hatékony. És ezért Gábor úgy hív igazából, hogy kis robotom, és ez arra vonatkozik, hogy olyan vagyok, mint egy robot, hogy megyek előre, nem állok meg. A munkában is ilyen vagyok, mert azt érzem, hogy fontos az, hogy eljusson hozzátok ez az energia. És ez igaz a kreatív tartalmak gyártására, de minden olyan munkára, amit reggeltől estig beleteszünk abba, hogy valahogy elérjünk hozzátok, hogy gazdagítsuk az életeteket, és nagyon hálás vagyok azért, hogy ebben kapcsolódhatunk. És ezért van az, hogy nagyon sok kreatív energiát reggeltől estig tulajdonképpen minden nap dolgozunk, nincsen szünnap, és arra fordítjuk a napjainkat, hogy minél jobb tartalmak szülessenek. És ez azt jelenti, hogy nagyon sok döntést hozunk, nagyon-nagyon sok kreatív energiára van szükségünk. És a lakásunkat ennek rendeltük alá, a szó jó értelmében. Tehát, hogy nem az önmegvalósításnak, hogy vajon hogy tudunk kiteljesedni abban, hogy milyen lakberendezők vagyunk, hogy tudjuk kifejezni benne a személyiségünket, hanem én inkább arra koncentrálok, hogy a kreativitás azt jelenti, meg ez a szellemi energia, hogy nagyon sok döntést kell meghozni, nagyon ott kell lenni fejben, hogy ezek a tartalmak tényleg olyan magas minőségűek legyenek, amilyennek én elképzelem őket belül. És ezért van az, hogy kevés energia jut minden másra. Kevés energia jut mondjuk arra a döntéshozásra, hogy milyen ruhát vegyek föl reggel. Lehet az, hogy ezen gondolkoznék egy csomó ideig, és ebben élném meg magam, de az az energia, az tulajdonképpen fordítódhatna arra a munkára, azokra a kreatív tartalmakra, amiket gyártunk. Úgyhogy például a ruhatáram úgy van összeállítva, hogy nagyon kevés ruhám van, és ha behuny szemmel öltöznék föl, úgy nyúlnék be a szekrénybe, hogy kivegyem a ruhákat, akkor tökéletesen nézne ki rajtam minden, azért mert kb. Néhány világos színű ruhadarabom van, ez kb. Farmerekből, meg ugyanolyan fehér felsőkből áll, tehát nem tudok benne igazából hibázni, és itt már is rengeteg energiát spórolok meg arra, hogy ami igazán fontos a számomra, ami igazán a szívemből jön, azaz a veletek való kapcsolódás a tartalmakon keresztül, az akadálytalan legyen, hogy ne folyassam el ettől az energiát. De ugyanez igaz a szobákra. Nagyon lehet azt mondani, hogy üresek a szobáink, de igazából én azt szeretem, hogyha egy szoba, hogyha nem vagyok ott, akkor gyakorlatilag egy üres tér. És ez nem azt jelenti, hogy rondán néznek ki a szobáink, mert például a hálószobában van egy ágy, egy fotel, meg egy szekrény, és a szekrény az tiszta fehér, sima, tök jól néz ki. Az ágyon van egy bézs színű ágytakaró, egy vászon ágytakaró, amitől szintén jól néz ki. A fotel is világos bézs, szép a kilátás,
Tehát lehet azt mondani, hogy ez egy nagyon szép szoba, de nincsen telerakva, mit tudom én, kerámia figurákkal, minden olyan dologgal, ami elterelni a figyelmemet. Ez szintén egy üres tér gyakorlatilag. És ez azt jelenti, hogy nincsenek lekötve az energiáim fölöslegesen. Nem nézegetek a szobában, hogy mi minden van itt. Nem kell karban tartanom a dolgokat, nem kell leporolnom őket, nem kell fenntartanom. Nagyon könnyű az életem emiatt, mert ugye a lakásom is ezt szolgálja, ennek van alárendelve. Viszont mindenem, ami van ebben a minimalizmusban, azt meg szeretem és nagyra értékelem, és hálás vagyok azért a dologért, annak a dolognak, hogy szolgál engem. Úgyhogy ez egy kicsit a példa volt arra, hogy hogy lehet a lakásunkat céljainknak megfelelően eszközként használni energetikailag. És ez nyilván a tanulással kapcsolatban azt jelenti, hogy minél kisebb a rendetlenség, minél kevesebb a fölösleg felhalmozása, ez szimbolizálja egyrészt a tudatodat, ahogy tanulsz. Például, hogyha nagyon sok fölösleges kacat van, akkor lehet azt mondani, hogy tele van tömve a tárhely a fejedben fölösleges kacattal, és ilyenkor nagyon nehéz beengedni új dolgokat. Mindennek van egyfajta szimbóluma. Úgyhogy ez nagyon jó, hogyha a lakásodra úgy tekintesz, hogy mi az igazi prioritás az életedben, és hogyha annak tudod alárendelni a lakásodat, hogy azt szolgálja az egész életed, akkor nagyon sok energia megmarad, ami egyébként szétfolyatódna a lakásod terében energetikailag. Úgyhogy én erre buzdítanálak téged. Köszönöm szépen a kérdést, és remélem, hogy hasznos volt a válasz.